Köszöntök minden kedves nézőt e természetfilmben. Ma 3 állatot ismerhetünk meg. Az első, ez a tökéletesen sima, fehér, szürke, puha bundájú macska lesz. Ahogy látják, már is a macska kajához szalad, és eszi meg. Rágófogai nagyon erősek s élesek. Így könnyen elharapja a hal 3-szög darabkákat. E hímházi állat jelenleg sokat eszik, mivel most nőtt meg teljesen a normális méretére. Társaink ellátják őt macska eledellel. Mint látják, nyakának bal oldalán egy sebhely áll. Ezt már meggyógyították, valószínűleg geny volt benne, s szemei milyen szép zöld, gyönyörűek. Hagyjuk most őt enni. Máshol pedig egy fekete nyúl eszi éppen a salátájának darabkáit, s nézi, hogy hogyan vesszük az adást. Jelenleg a WC előtt van, és csócsálja azt a szép, nagy, fejes salátát. S ahogy most látják, éppen a WC-jében ül, s végzi a dolgát. Na, hagyjuk most a kis hímet, hadd végezze a dolgát. Fontos betartani, ha hím, ha nőstény, muszáj egy rejtekhely, magaslat, ahol el tud bújni, és biztonságban érzi magát. Próbál étel után kutakodni, így a gondnokaink adnak is neki. Milyen jó ízűen eszik. Eközben egy szép nőstény cirmos, fájós lábával fut oda a kamerához. Valószínűleg étel után kutatva. Milyen aranyosan térképezi fel a teret. Ha csöndben maradunk, halljuk szép halkan a madarak csiripelését. Biztosan arra fáj a foga. Mikor egy macska dorombol, s felle jobbra-balra szép nyugodtan hintáztatja farkát, az azt jelenti, hogy nem érzi magát fenyegetve, és jól érzi magát. Ez a nőstény s hímmacska nincsenek jó kapcsolatban. A nőstény 2 vagy 1 évvel idősebb, úgyhogy már nem párzanak. Jelenleg nem veszekednek, s nem támadják meg egymást, inkább elfut a hím, s mosakszik. Ezek az állatok nagyon érdekesek voltak. Remélem tetszett mindenkinek ez a rész. Illetve itt van még néhány kép ezekről az állatokról. Nézzék meg, érdemes. Elmagyarázzuk rajta, hogy melyik állat mit csinál. Az előbbi képeken a fekete nyulat láthatjuk, s barátját, ki már most halott, sajnálatos módon. Ezen a képen én látszok, s a volt macskánk Cirmi. Ezen a képen Liliomot látjuk, a szürke cirmost, aki egy karácsonyfa mellett büszkén áll. Itt Negrót látjuk, a fekete nyulat, amint egy fotelben ül és dől össze. Itt pedig Liliomot, amint egy jogaágyon gyertyafény mellett ül, s jogázik. Itt szintén Liliomot, most aranyos tekintetével, mint ül a szőnyegen. Ez pedig Pitypang kiskorában, amint elsőként jár a kertünkben. Ezen a képen pedig a hintaágy alatt lévő fonalakat találta meg, s boldogan játszott vele, amikor még baba volt.